kardvívó vagyok, 13-4 éve a sportágban. Olyan döbbenet, hogy azt mondtad, hogy 13-14 éve vívsz. Neked milyen volt így fiatalon, csak hogy az utánpótlás sportolók is belelássanak? Amikor kimentünk Londonba, és láttuk az olimpiát, és láttam Szilágy Árontot nyerni, akkor elhatároztam, hogy én is olimpiai bajnok akarok majd lenni. Nagyon tisztán, nagyon erősen láttam magam előtt, és minden egyes edzésen azért úgy megfordult a fejembe, hogy ezt úgy csináljam, hogy én az ifjúsági olimpián ott akarok lenni, és azért edzek. Én lemegyek mindig 1 órával többet edzek, mint a csoportom, vagy később fejezem be az edzést odáig, hogy mentálisan is felkészülök a versenyre. Van egy forgatókönyvem a versenyre, elgyakoroltam a verseny előtt az asszokat, lejátszottam a fejembe, hogy fogom megnyerni. Talán az, hogy egy kicsit rutint szerzek, elkezdek megveregetni nagyobb vívókat, akkor az önbizalmat ad. Volt olyan, hogy azt gondoltad, hogy na jó, hát ez kész, ez feladom. Olyan, hogy feladom, olyan soha, szóval az nem. Ugye nekem a legnagyobb célom az olimpiai bajnoki cím, és ezért dolgozok minden nap, úgy kell, hogy így fekszem le, de... Szó szerint eszedbe jut reggel meg este, hogy... Hát igen. Szeretettel köszöntök mindenkit, és nagy örömmel is fogok ma beszélgetni. Mondhatnám ezt egy karácsony előtti ünnepi beszélgetésnek több okból is. Az egyik, hogy Rapp Krisztiánnal fogok beszélgetni, akivel van szerencsém már 9-10 éve együtt dolgozni. Az egyetlen kliensem van még a Rita, aki itt van. Van 2 ember, akit ilyen régóta segíthetek, és azért is ünnepi, mert most nyerted meg a második világkupádat, de mielőtt belemennénk ebbe az izgalmas témába, szeretném, ha bemutatkoznál. Én nem szoktam senkit bemutatni, nagyon szeretem, hogy ti mutatjátok be magatokat, mert abból egy csomó minden látszik, úgyhogy megtennéd, Kiki, hogy... Persze, szia, köszöntöm a nézőket is. Nagyon örülök, hogy meghívtál, kíváncsian vártam, és remélem izgalmas témákat érintünk majd. Magamról röviden kardvívó vagyok, most már 13-4 éve a sportágban. Hát legnagyobb eredményemnek az olimpiai ezüstérmet mondanám. Tavalyról, idén a világbajnokságon is ezüstérmesek lettünk, emellett 2-szeres Európa-bajnok, 2-szeres ifjúsági olimpiai bajnok vagyok egyelőre, és ahogy mondtad, most sikerült megnyernem a második felnőtt Grand Prix versenyemet. Egyelőre, szeretem ezt a szót, igen, hogy egyelőre, meg ahogy ismerlek. Olyan döbbenet, hogy azt mondtad, hogy 13-14 éve vívsz, és mondhatjuk akkor már tényleg, hogy 10 éve fejben dolgozol. Szóval, Igen. hogy azért ez nagyon korán kezdted, hogy tudatosan elkezdjél dolgozni, nem? Hogy ez neked milyen volt az elején? Mert én tudom, hogy mit csináltunk, de hogy neked milyen volt így fiatalon, csak hogy az utánpótlás sportolók is belelássanak. Igen, szerintem nekem volt egy ilyen kattanás a karrierembe, akkor még amikor ez volt, akkor még kisgyerek voltam, szóval még az nem volt egy nagy karrier, de amikor kimentünk Londonba, és láttuk az olimpiát, és láttam Szilágy Árontot nyerni, akkor elhatároztam, hogy én is olimpiai bajnok akarok majd lenni, és ezért mindent meg akarok tenni, és onnantól nem csak egy kisgyerek voltam, aki lemegy az edzésre, mert a szülők leküldik, hanem egy céltudatos valaki, és persze már talán 14 éves voltam, amikor elkezdtünk együtt dolgozni, akkor is már bennem volt az, hogy én minden téren szeretnék fejlődni, szeretnék jobb lenni, ebben még azért nagyszülői segítséget kaptam, és akkor ők beszéltek veled, és találtak meg téged egy előadáson, és akkor hát így hozott minket össze a sors, és én már az elején éreztem, hogy nagyon sokat számít az, hogy én fejben is dolgozok. Visszaemlékezéseim szerint
azonnal hoztál is témákat, meg célokat, hogy mibe akarsz jobb lenni, tehát hogy kit akarsz legyőzni, és nagyon-nagyon tudtad, hogy mit szeretnél, tehát hogy egy erős tudatosság volt benned, igen, már akkor is. Igen, azért... Nem úgy ültél ott, tudod, vannak ilyen ugye, fiatal gyerekek, akik úgy ülnek ott, hogy akkor tessék kérdezni tőlem bármit, hanem bejöttél, leültél, és akkor mondtad, hogy akkor te mit szeretnél. Jó hallani. Tényleg. Igen, én nem tudom, arra emlékszem, hogy azért volt utánpótlás korosztályban hátrányom, így abból is, hogy évvégi születésű vagyok, azért az úgy nagyon sokat számít, meg... Volt egy megfogalmazásod, emlékszem az első alkalmaknál volt, hogy nem akarok már sokáig ilyen pofozógép, vagy is lenni. Így ült, és azt mondta, hogy ezt én nem akarom már sokáig. És akkor igen, mindenkitől azt kaptam, hogy legyek türelmes, és higgyem el, hogy be fogok érni, és akkor már söpörni fogok, mindenkit meg fogok verni, és én megmondtam, hogy már nem akarok tovább várni, most már minden nyerni akarok. Igen. Ez persze, volt az egyik első dolog, amit így mondta, hogy hát én ezt már nem akarom. Igen, de hát ezt mégis ki kellett várni, azért kicsit ilyen későn érő típus is voltam szerintem, talán nem is fejben, de testileg biztosan. Mindig én voltam a kisebb, úgy általában a korosztályomban. Hát most azért néztem a világkupán, ugye azért ott is jó magas ellenfeleid voltak, pedig már magas volt. Hát igen. Igen, azért most a vívásban is kezd egyre jobban elterjedni az, hogy ugye a fizikum, a magasság, ezek nagyon számítanak, bár én azért szeretem ezt a sportot, mert mindent ki lehet használni, mindenki amilyen adottságú, abból lehet kihozni, amit a legjobban tud, meg ami az ő testi adottságának a ereje. Tehát azt mondod, hogy most a fiatal vívóknak, hogy azért ebben a szakmában mindenkinek van lehetősége. Persze, nem kell megijedni attól, hogyha valaki nem 2 méter, és lehet, hogy a mozgás koordinációja, a gyorsasága, az izomruganyosság az például sokkal jobb, mint egy magasabb embernek, és akkor ő azt kihasználva tud akár feléjük kerekedni majd. Volt sok eredményed már azért fiatalon is, köztük az ifjúsági olimpia. Ott mire emlékszel előtte? Nem akarom én felsorolni, hogy nekem nagyon érdekes, hogy neked mi maradt benned, hogy mik voltak azok a mentális segítségek, amiket így bele tudtál tenni a rengeteg gyakorlásod és edzésed mellé, mert hogy abban azért, bocsánat, hogy nagyon kiemelkedő voltál, amit én láttam mindig rajtad, hogy valahol mindig többet is akartál edzeni, meg beletenni, de hogy fejben mi volt az, amit azt mondod, hogy ott abban a korosztályodban ott voltál, hány éves voltál ott? 16. 16 évesen, amire azt mondod, hogy az mentálisan nekem segített. Szerintem nagyon sok minden. Megpróbálom talán onnan kezdeni, hogy kicsit nekem az olimpia az mindig hoz egy különleges pluszt, egy olyan érzést. És most az, hogy ifjúsági olimpiát, akkor gyerekfejjel az ugyanolyan volt, mint a felnőtt sportolóknak az olimpia. Nekem is az ott egy szinte az utánpótlás korosztályomban végig ez volt a célom, és az volt a legnagyobb verseny, amire ki lehet jutni, vagy amit meg lehet nyerni. És hát arra úgy készültem már évekkel előtte, hogy oda szeretnék én majd kijutni. Szerintem... Tehát erős volt a célállítás, igaz? Neked mindig is? Nagyon-nagyon tisztán, nagyon erősen láttam magam előtt, és minden egyes edzésen azért úgy megfordult a fejembe, hogy ezt úgy csináljam, hogy én az ifjúsági olimpián ott akarok lenni, és azért edzek. És aztán sikerült is kvalifikálni, és akkor az olimpia már magával hozott egy olyan flót, hogy nem is tudom megmagyarázni, de valamiért úgy magaménak éreztem, meg a mai napig érzem, és azt gondolom, hogy ott volt egy ilyen plusz, ami segített. Jobban tudtam koncentrálni is az edzéseken, meg mindenbe kerestem azokat a dolgokat is, amik még hozzáadnak, és szinte úgy akartam kimenni, hogy mindent elvégeztem, és tökéletesen, és ahogy... A listád az mindig nagyon hosszú. Igen, és emlékszel már fiatalon is mindig meg volt az a lista, hogy mit csinálsz meg azért, hogy... Igen.
hogy ott legyél, és aztán ott kinn is mit csinálsz meg, szóval, hogy ez egy nagyon komoly Igen, és emlékszem, hogy lista. volt egy olyan listám is, hogy te mondtad, hogy írjak föl talán valamilyen nagyon sok 10 dolgot, hogy miért leszek jobb az összes ellenfelemnél. És akkor Én csak a kérdést tettem föl, 10-et te írtál. Az lehet, hogy akkor én majd mondom. Nem, mert hogy tudtad? Igen, mert 10 az nagyon sok, nehéz annyit találni, de én megkerestem, és onnantól, hogy attól kezdve, hogy én lemegyek mindig 1 órával többet edzek, mint a csoportom, vagy később fejezem be az edzést odáig, hogy mentálisan is felkészülök a versenyre, van egy forgatókönyvem a versenyre, elgyakoroltam a verseny előtt az asszokat, lejátszottam a fejembe, hogy fogom megnyerni. Ezeken át mindenbe ott úgy tudtam ott állni és versenyezni, hogy magabiztosan tudtam, hogyha minden úgy megy, már pedig mindenre megvolt a megoldás, akkor én végül nyerni fogok. Van érdekes, hogy így erről beszélgetünk, és előtte is egy kicsit, ahogy ráhangolódtunk, mind a kettőnkben van egy olyan kérdés, hogy mi az, amit még elmondjunk, és mi az, amit már nem mondjunk el, igaz? De hogy az már tényleg egy ilyen belső titok, és hogy ebből is van, de hogy azért azt gondolom, hogy az a 10 éves munka, ami benned van, az nagyon nehezen behozható. És hogy emlékszem, hogy az ifjúsági olimpia előtt volt még akkor kezdted el csinálni a zen meditációt, amit valamikor használsz, valamikor nem. De hogy ugye az elengedés művészete, hogy a légzés figyelésed segítségével elengeded a bármilyen gondolatot, és akkor később az segít, hogy elengedjél bármilyen zavaró gondolatot, mert hogy a tiszta koncentráció alapja, hogy minél gyorsabban elenged a hibát is, a zavaró gondolatot, a nézőket, a bírót, aminek. És hogy azért az, hogy azt te már 16 éves korod óta, amikor kell, mindig előveszed és gyakorlod, az nagyon, hát az egy nagyon alap, és nagyon nehezen behozható. Tehát, hogyha most valakinek azt mondom, hogy 2 percig ne gondolj semmire, nem tudja megcsinálni, fél év gyakorlás után lehet eljutni addig, hogy mondjuk talán egy ilyen fél percig ne jöjjön már gondolat, mert hogy már annyira nyugiba vagy. Tehát, hogy azért nagyon sok gyakorlás van benned, ezért mertem elmondani egyébként, hogy ezt meditációt használom. Igen. De ha megyünk tovább, akkor eljutunk azért már nagyobb versenyekig, igaz? Ahol jöttek a felnőtt versenyek, az ott szintet kell lépni, akár fizikálisan, akár technikailag, mindenhogy fejben is bírni. Ott mik azok, amiket kiemelnél, hogy figyelni kell rá, amik az előnyöddé váltak, akár mentális, akár bármilyen munkába, hogy tudtál kiemelkedni? Tudom, hogy ez még így széles. a zen meditációra visszakapcsolva. Bocsánat. Tényleg az egy nagyon, nagyon hasznos plusz, és én is azt tényleg mai napig használom, és az egy nagyon erős pontja volt annak a listának, hogy azt én meg tudom csinálni, és gyakorlom. Ugye nálunk a vívásban nagyon fontos az, hogy akármilyen gondolat jön, azt azon el tudjuk engedni, mert hogyha beleragadunk egy gondolatba, akkor a következő találatra már nem úgy állunk oda, akkor egy kicsit átadjuk az irányítást az ellenfélnek. Szóval fontos a tudatosság és a tiszta elme. Ez egy nagyon jó eszköz tud lenni. Egyébként a saját életünkben is tudod, ez van, hogy ha azt nézed, az ember el tud jutni arra szintre, hogy minden helyzet téthelyzet, és mindenhol a legjobbat akarod kihozni, de ezt csak akkor tudod megtenni, hogyha nem jön be. Mondjuk most itt beszélgetünk, hogy mind a ketten arra figyelünk, hogy minél több hasznos dolgot mondjunk el azoknak, akik nézik, de ha most egyszer csak elkezdesz arra figyelni, hogy mit megy el egy mentő, már akkor mit is kér, akkor már belezavar, tudod? Tehát vége van a csatornának, meg a flow-nak, igaz? Igen. Visszatérve a másik gondolathoz, amit elkezdtél, hogy a felnőtt, hát nagyon nehéz az utánpótlásból átlépni a felnőttbe. Nekem pláne nehezebb volt, mert nekem ugye a Covid az pont így keresztbe vágta ezt az ilyen áthidalási időszakot, és
Kiemelhetem, bocsánat, hogy is volt még egy olyan erős felnőtt csapat, ahova nehéz is volt. Hát Nehezen igen, és ugye a engedtek be, mert hogy magyar komplet férfi kard csapat az ugye egy, Igen. hát az ország legsikeresebb sportcsapata, a Igen. legtöbb eredménnyel rendelkezünk, Igen. úgyhogy ez nem egy egyszerű dolog oda bekerülni. És hát nehéz volt az elején azt feldolgozni, hogy nem igazán a versenyeredménybe kellett nézni a fejlődést, meg a sikert, hanem inkább a vívásromba, hogy akár fel tudjak fogni egy 32 jutást sikernek, mert nekem a siker az, amikor érmes vagyok, vagy megnyerem a versenyt, de ott egy kicsit máshogy kellett ezt feldolgozni, és nekem például az egy nagyon nehéz pont volt. Aztán persze voltak olyan versenyek, volt, hogy magyar versenyt nyertem, és akkor az egy nagy siker volt. Ott nagyon sok türelem és kitartás kellett ahhoz, hogy megvárjam. Igen, és hogy megvárjam, hogy picit átszakadjon az a gát, és hogy úgy belelendüljek ebbe az egész felnőtt mezőnybe. Amikor azt mondod, hogy átszakadjon a gát, az mit jelent? A te fejedbe, vagy a is, nem? Vagy a hát igen, helyzetekben? lehet, hogy nem vagy... is egy jó megfogalmazás, szerintem de mégis, mert emlékszem, hogy utánpótlásban is volt egy ilyen, hogy még ott a első éves kadettként 15 évesen nem voltam válogatott, és 16 évesen meg már a U17-be is, és az U20-ba is, ugye a juniorba is válogatott tudtam lenni. Úgyhogy hogy így felnőttbe is meg talán az, hogy egy picit komfortossá válik nekem egy verseny, talán az, hogy egy kicsit rutint szerzek, elkezdek megveregetni nagyobb vívókat, akkor az önbizalmat ad, és ahogy ezek így együtt összeérnek, talán ez hoz egy olyan lendületet, meg persze, hogyha elérek egy nagyobb sikert, mondjuk ebből, amit mondtam, hogy ugye 32-16, mondjuk nekem pont szépen ilyen fokozatosan lépkedtem fel, mert azt hiszem nem az volt, hogy egyből megnyertem egy versenyt, hanem így végig mentem a lépcsőn, és talán ez jobb is, mert egy stabilabb vívóval válok ezáltal, de mégis azért, amikor mondjuk megnyertünk egy Európa-bajnokságot, ott akkor már az adott egy olyan tartást, hogy akkor már úgy megyek el egy versenyre, hogy én már felnőtt Európa-bajnok vagyok, és azért így könnyebb versenyezni. A türelmi időszakban, ahogy mondtad, hogy amikor a legtöbb türelem kellett, és csak magaddal versenyeztél, igaz? Mi segített, hogy kitartsál? Volt olyan, hogy azt gondoltad, hogy na jó, hát ez kész, ezt feladom. Olyan, hogy feladom, olyan soha, szóval soha. Az nem. Ugye nekem a legnagyobb célom az olimpiai bajnoki cím, és ezért dolgozok minden nap, úgy kelek fel, úgy fekszem le, de... Szó szerint eszedbe jut reggel meg este, hogy... Hát igen. De volt olyan, hogy egy világkupán, sőt talán Grand Prix-n a 128-ba jutásért vívtam egy kuvaiti ellenféllel, és kikaptam. És talán ez pont a Párizsi olimpia kvalifikációs sorozatának az első állomásán volt. És akkor így ott néztem, hogy fogtam a fejem, hogy fú, hát most akkor lehet, hogy én mégse vagyok olyan jó vívó, meg lehet, hogy túl sokat gondolok magamba, meg lehet, hogy full irreálisak ezek a célok, és hogy olyan messze vagyok, és mindent negatívan láttam. Aztán ez nagyjából egy napig tartott, és akkor utána visszahúztam magam abba, hogy nem, itt szépen fejlődni kell, lépegetni előre, és talán ami a kitartásomat adta, az tényleg az, hogy olyan erősen láttam a célt, és láttam, hogy ezt bizony meg fogom tudni csinálni, és csak menetelnem kell, és csinálni, és előbb-utóbb törvényszerűen oda fogok érni. Igen, megint ezt a célállítást emeled ki, hogy ez mennyire fontos. Igen, szerintem ez a legfontosabb. Persze aztán próbáltam mindenféle ilyen jó befutott sportolótól is
tanulni, olvastam például a kedvenceim az életrajzi könyvek, és akkor vagy például néztem mostanában nagyon sok ilyen jó dokumentumsorozat van sportolókról, és azért ott is láttam, hogy mondjuk egy kosarasnál bekerül az NBA-be, és ott azért nem fog első évben nyerni, hanem van, aki 7-8 évet lejátszik, és utána nyer, és akkor utána sorozatban többet nyer, és akkor eljut odáig, hogy ő lesz az egyik legjobb kosarlabdázó. Hát, hogy meg kell erősödni mindenben, a lelki izmokban, meg a testi izmokban is hát ahhoz, igen, hogy és ez türelem kell. Aha. Oké. Amikor mentetek ki az olimpiára, és sok helyen már elmesélted, hogy milyen volt megtudni, váratlan volt, de azért én láttam, hogy már az előtte évet azt végig úgy vívtad végig, hogy arra készültél, hogy kimész az olimpiára a helyzettől és a minden paramétertől függetlenül, mert ugye nagyon sokáig nem neked állt a zászló, és egyáltalán nem zavart, hogy mi a külső körülmény, ugye a 3 dimenzió, azt mondtad, hogy én erre megyek, és erre megyek. Tehát csak áterved volt. Amikor kiderült, hogy mész ki, akkor tudom, hogy mit lehet, ezt te döntsd el, hogy mit lehet elárulni, mit nem, de hogy azért mi volt az, amitől te el tudtad érni azt, hogy bementél egy elődöntőbe, és azt tetted le, amit letettél, szóval, hogy onnan 9 éve dolgozunk, sok minden van a fejedben, de azért konkrétan az, hogy ez sikerült a te fejedben, mi van, hogy miért tudtad letenni minden tudásodat? Amiket így akkor mondtam, például ilyen interjúkban, arra úgy emlékszem, hogy az volt, hogy kérdezték mindenhol, hogy hát, hogy nagyon nagy nyomás van rajtam, és hogy nagyon nagy a felelősség, és hogy tudom ezt elviselni, hogy bírom ezt, és mondtam, hogy hát én 9 éve erre készülök, vagy 10 éve mióta vívok ez a célom, és végre itt lehetek, és ezt nem egy nyomásként élem meg, hanem egy lehetőségként. És tényleg ez volt bennem, annyira akartam, annyira minden vágyam az volt, tényleg mindent azért tettem, hogy ez valóra váljon, és amikor sikerült, kijutottam, akkor már csak arra gondoltam, hogy akkor ebből hogy hozzak ki a legtöbbet. Tehát, hogy nem lehetőségnek címke keretezted az egészet, ugye ezt mondjuk az NLP-be úgy hívják, hogy hipnózisban, hogy átkeretezünk valamit, hogy ezt lehet negatívnak is, hogy félek tőle, vagy pozitívnak is, hogy várom. Hasonló egyébként a testi örozár reakció, ahogy a testedben a különböző pulzusod, vérnyomásod működik. Tök ugyanúgy néz ki kívülről, de az egyik mégis inkább a várakozás és a pozitív érzelem van benne, a másik meg a félelem és a negatív érzelem. Igen, szerintem ahol pedig a félelem, meg a negatív érzelmek jöttek, azt meg mindig átírtuk egy pozitívra, és azért tudott lenni ez egy ilyen nagyon kerek dolog, és ezért tudtam olyan jó állapotba is már csak felkészülni, szóval nem is csak ott vívni, hanem már a felkészülés is nagyon fontos volt, hogy egy ilyen összeszedett jó állapotba legyek. Persze ez hozzá segítettek azok, hogy akkor még azért minden új volt, és mindent nagyon élveztem, adott egy ilyen plusz löketet, meg hát megint bejött ez az Olympia Flow, amit amúgy sokszor gondolkoztam, hogy hát milyen jó lenne, ha egy világkupára fel tudnék úgy készülni, mint egy olimpiára, és sokszor próbáltam imitálni, de nem lehet, ez teljesen más. És most akkor a világkupa előtt, amit megnyertél, az is teljesen más volt? Igen, az is más. És amikor ott vagy már a versenyen is belépsz az asszó terébe, vagy oda, akkor ott azért megvan a fölpörgés, nem? Igen, ott már valamennyire az automatizmusok működnek. Hát ahogy visszaemlékszem az olimpiára, hogy ott vívtam, azért az ott egy nagyon koncentrált, nagyon összeszedett, nagyon összerakott dolog volt. Bár azt tegyük hozzá, hogy ugye most még csak a csapat részben versenyeztem, és csak 5 tusokat vívtam. Annyira szeretem nálatok, akik ilyen nagyon jók a sportjukban, ezt a szerénységet, hogy most még csak a csapat, mint hogy ez bármivel is kevesebb teher, vagy érem, vagy értékelni. Nem csak olyan szerények vagytok, hogy de hogy óriási teljesítmény volt azért. Persze. Nem csak úgy értem ezt, hogy a csapaton ugye ott csak 5 tusosok az sokkal rövidebb, sokkal könnyebb talán végig koncentrálni azt az etapot. Sokkal könnyebb, azt mondod?
Más, nem? Más, mert hogyha meg elveszti az ember a fonalat, sokkal nehezebb visszajönni. Úgyhogy ez egy más kicsit. Most itt a világkupákon ugye csak 15-öseket vívunk. Ott már azért meg kell tartani egy egyensúlyt, ott már van arra lehetőség, hogyha mondjuk az ellenfél ellép, akkor visszazárkózni, vagy hogyha én ellépek és zárkóznak vissza, azt kompenzálni. Persze. Szóval, hogy ez már itt megint egy olyan játék van benne, amire nagyon sokat kell készülni. Amikor azt mondtad, hogy sokat kell készülni, igen, így tehát, hogy minden egyes részletre kell készülni. Tehát, hogy rengetegszer volt lejátszva, hogy és mi van, hogyha 2-vel, és mi van, ha 3-mal elmegy, és mit kell csinálni, amikor. Tehát, hogy ez egy nagyon sokat és sokszor begyakorolt forgatókönyv, ami a fejedben van. Igen, talán ez is ahhoz hasonlítanám, hogy mint ahogy lemegyek mondjuk a vívóterembe, és begyakorlok egy parádriposztot, hogy védem ki a vágást. Tökéletesítem, minden nap elgyakorlom, és akkor a versenyen, amikor jön a fejre a vágás, akkor ez automatikusan megcsinálja szinte a testem, és fejben is valahogy így kell elképzelni a mental tréninget, hogy előre annyira begyakorlom, hogy amikor jön a helyzet élesen, akkor már automatikusan szinte megcsinálja az agyam. És ne kelljen gondolkozni, mert arra már nincs idő. Igen, és például most pont a Grand Prix-n a döntőbe érzékeltem azt, hogy teljesen elúszott a fókuszom, és már csak meg se fordult a fejembe, hogy most mit csináljak, csak észrevettem, hogy megálltam, és elkezdtem igazítani az oknimat. Automatikusan, nem? Mondtam is magam, hogy milyen profi vagyok. és hányszor beszélgettünk arról, nem, hogy mit kell csinálni? Emlékszem, hogy minden egyes verseny előtt felkészültünk, megbeszéltük, mi az én kis kizökkentőm, hogy mit kell csinálnom, hogyha elveszítem a fókuszt. Hogy húzd az időt? Több, nem is tudom, most ez a zokni például egy jó ötlet, de hogy erre mennyi mindent kitaláltunk, mennyi eszközön van erre is. Szóval. Igen, tehát, hogy ugyanúgy, ahogy a mozdulatod minden apró részletét begyakorlod, pont ugyanúgy kell a mentális dolgoknak minden részletét begyakorolni. Aha. Oké. Mi volt a világkupán a 14-14-nél? Ugye, hogy utánad jött, hogy most a döntőben, ugye, hogy 14-12-re, most mit csináltál? Ez elárulható? Hogy... Persze. Mert hogy mindig megbeszélünk mindent, és hogy nem mindig ugyanaz a megoldásod, ott se. Hát nem. Sok minden lefutott a fejembe 14-14-nél abban a kemény 5 másodpercben, de komolyan nagyon-nagyon sok gondolatom volt. Ugye azt azért elmesélem, hogy 14-12-re vezettem, az egy nyert helyzet, és hogyha ez nem lenne elég, megszereztem a támadást, ugye, ami a pontszerzési jogot is adja, és nem sikerült élnem vele, és elrontottam, és aztán az ellenfél szerzett találatot. Hogy rontottad el? Most tudom, belemegyünk kicsit. Hát bele kell menni, mert érdekes, hogy egy pillanatra villant be az, hogy na, én támadok, ott a pást vége, csak eltalálom és nyertem. Ugye, hogy és az elég volt arra, hogy egy kicsit lelazuljon a kezem, és ne legyen egy olyan összeszedett vágás, hanem csak egy ilyen löttyettebb dolog, és akkor ez elég is volt arra, hogy ezt ő kihasználja. Egy pillanat zavaró gondolat. Igen. És milyen döbbenet, hogy a pozitív gondolat ugyanolyan zavaró, mint a negatív gondolat. Igen. És hogy milyen pillanat alatt megy át az ember gondolata ugye a testébe, nem? Ennyi. Igen. Hogy már lazán volt. Aha. És utána 14-14. Utána ez még egyszer megtörtént. 14-13-nál kaptam ugyanígy egy tust. De várjál, és ott mi volt a fejedben? Így szoktunk dolgozni. Most egy kicsit igen, most egy kicsit betekinthetnek a hallgatók. Igen. Ott is egy picit szinte ugyanez, hogy megszereztem a támadást, nem baj, azt éreztem, hogy itt már csak végigtolom, és már szinte éreztem a pengém végével, hogy már láttam magam előtte, hogy eltalálom, de nem. Aztán ugye a 14-14 megint egy másik állás. Ott azért... Másik állás és másik lelki állapot, nem? Teljesen. Szóval ott megint kiegyenlítődik a dolog. Ott azért tudatában vagyunk, hogy bármi megtörténhet. Persze azért jó hogyha
nem a véletlenre bízzuk magunkat. Várj, az előző világkupát is úgy nyerted meg, nem? Ott is 15-14-re Ugye? nyertem. Igen. Azért kétszer megcsinálni, abban már van tudatos. Még ez is megfordult a fejembe. Tudtam, hogy múltkor is ez volt, most is ez Ott lesz. volt? Ott volt abban a pár másodpercben az is, nem? Igen, Hogy igen, nem. Arra az nem egyre értél meg. Sok mindenre gondoltam. Gondoltam arra, hogy otthon nézik, gondoltam arra, hogy... Ilyenek ott megjelentek? Igen, de csak egy pillanatra. Gondoltam arra, hogy az asszó előtt gondoltam sokat arra, hogy akkor térnék haza elégedetten, ha megnyerném a versenyt. De ott a 14-14-nél az, hogy nyerek vagy veszítek, az már nem fordult meg az agyamba. Az beugrott kicsit, hogy otthon nézik, de aztán egyből az jött, hogy mi lenne a jó döntés, mi lenne a jó választás. A megoldásuk utána, ugye? Mi a megoldás, és gyorsan lejátszottam magamba, hogy miből szereztem a legtöbb pontot az asszóba, és azt választottam, és az be is jött. Úgyhogy ez egy ezt abszolút tudod, hogy tudatos... ez most már az téma, amiről most beszélsz, azért ez már ilyen mesterséges intelligencia szintű, hogy ilyen gyorsan lejátszott, és ehhez az kell. Hát ehhez kell a nagyon sok gyakorlás. Hát meg a sokat mesélsz, meg a sokat visszapörgeted, meg a sokat pörgeted fejbe, hogy már ilyen gyorsan pörgetsz, nem? Igen. Persze ehhez és már... úgy választottad ki az utolsó támadást, hogy így ebből ilyen tudatosan? Igen, és azt is felmértem, Szép. hogy tudtam, hogy én gyorsabb vagyok nála, tudtam, hogy ha valami olyan szituációt tudok kelteni, amiben ez kijön, akkor én fogok nyerni. Akkor ez az. Aha. Persze Az ehhez... a döbbenet... Bocs, mondd. Most felnyitok egy újabb témát, hogyha mondom, de... Nem, egy dolgot akartam mondani, hogy amikor azt mondod, hogy olyat választasz, amiről elhiszed, hogy jobb leszel, mint a másik. Hogy gyorsabb vagyok nála, ugye? Tehát volt a fejedben egy ilyen tapasztalat, hogy akkor csináltam túl sokat, amikor gyorsabb voltam, meg eleve látom, hogy gyorsabb vagyok, és utána, tehát ha ki lehet találni jó megoldást, de ha nem hiszed el, csak oda dobsz egy megoldást, hogy szerintem ez jó, de még nem hiszed el, hogy attól jobb leszel, az nem biztos, hogy megtörténik, hogy tényleg döbbenet, hogy az elménk így működik, hogy tudod, mindig meséltem ezt a példát neked, hogy ha a másik csapat jobb, akkor hiába mondja, vagy a másik versenyző jobb, akkor magától azt mondod, hogy de én jobb leszek most, mert jobb akarok lenni, az nagyon kevés. Az a legjobb meg kell találni megoldás. a receptet. Igen. Az a legjobb megoldás, amit látunk a szemünk előtt, ahogy sikerül. És hogyha el tudjuk képzelni, akkor tudjuk megvalósítani. Ha nem, akkor meg nem. Igen. Igen. Volt pár olyan mentál tréninged, amikor nem jutottál el a végéig, vagy... Igen. Vagy milyen döbbenet tényleg, hogy az elménk nem tud hazudni önmagának. Igen. Oké. Bocsánat, mondtad, hogy a témát. Még visszatérve, hogy tudtam ennyire gyorsan ugye lepörgetni a dolgokat, és hogy sikerült kiválasztani a legjobb döntést, talán ehhez hozzá kapcsolódik már a flow állapot is, amiben azért egy ilyen verseny alatt azért belekerülök. És, mitől kerülsz bele? Hát szerintem ez kicsit magától is történik. Oké, de a csoportvívásokon még nem vagy flowba. Hát ott nem, ott kőkeményen kezdeni kell. Ahogy halad előre a verseny, ahogy kezdek egyre komfortosabbá válni, ahogy egyre jobban kezdem élvezni a versenyt, bízni magamba, egyre jobban jönnek a szép technikai megoldások, és akkor ez így hozza magával ezt a módosult tudatállapotot. Az egész az, csak amikor a legtisztában koncentrálsz, és tényleg már gondolkozni se kell, annyira egyhegyű a figyelmed. De ez nagyon fontos, amit mondtál, hogy ugye az a módosult tudatállapot, de azt mondtad, hogy a flowhoz hozzátartozik az, hogy már élvezet is, ugye? Hogy már jó csinálni, nem csak küzdesz, és keményen koncentrálsz, hanem már öröm is van, igaz? Igen, meg hát végső soron azért mégiscsak azért csináljuk a sportot, mert ez egy játék, meg egy élvezetes dolog, és én például érzem is magamon, hogy abszolút rá is vagyok függve, hogy hajszoljam azt, hogy nagyon jó, amikor úgy tudok versenyezni, hogy várom a versenyt, és várom, hogy ott legyek, és várom a kiélvezett helyzeteket, és általában ilyenkor is tud az ember flowba kerülni. Azért,
nincs kedvem, most ezen minek induljak el, az azért nehezebb. Oké, de aztán, ha ott is túljutsz egy-két asszón, akkor azért az elkezd Hát el lehet fölpörget, nem? kapni, igen. Aha. Tehát ez nem magától jön a flow, ez nem lehet így bekapcsolni, nem tudod bekapcsolni magad. Nem, az bekapcsolni nem, meg Pedig olyan, sokat hogy beszélgetünk akkor arról, hogy flowban lehetne. Hát a legjobb formát lehet, ugye, akár ilyen meditációval, mentál tréninggel Azt be lehet kapcsolni. bekapcsolni, és akkor azért az már egy erős mankója a flow-nak, vagy hozza magával. Meg az sokszor. agressziót lehet bekapcsolni. Igen. Nem áruljuk el, hogy hogyan kapcsolod be. De azt talán mondtam már ilyen interjúban, hogy ugye attól érzem, hogy mennyire komolyan veszem, és hogy mennyire koncentrálok, hogy a nézésemen, az arcmimikámon. És például ez az olimpián nagyon ki is jött, aztán is föl is kapták, hogy ott milyen mérges fejet vágtam, de hogy emögött emögött is van egy ilyen tudatosság, hogy ez is valamilyen eszköz volt nekem. Igen. Hát mert hogy egyébként, ha csak annyit mondasz a testednek, hogy akkor most legyél agresszív, azt nem érti. Igen. Tehát, hogy ez úgy működik, hogy amikor agresszív vagy, és előveszed az emlékeidet, hogy mikor vívtam agresszívan, ott eszedbe jutott, hogy akkor mindig van egy olyan nézésem, ami nagyon kemény, ami nagyon határozott. És akkor, amikor sok emléke van már valakinek valamiről, utána tudja megcsinálni, hogy ja jó, akkor megint ezt csinálom, mert a testem már érti, hogy mit érzek, vagy mit csinálok a szememmel, és akkor kapcsolódik be minden más. Tehát, hogy mindenkinek van egyébként, az emlékekből lehet visszajutni oda, hogy akkor hogyan kapcsoljál be valami érzést. Igen. Hát a legjobb forma érzést, hát rengeteget vívtál, tehát hogy a 9 év alatt rengeteget vívtál fejbe. Igen, visszamenni egy régi versenyre, mi volt az, ami ott jól működött, aztán visszamenni egy olyan versenyre, ahol nem igazán működött jól, mi a különbség, megtalálni a megoldásokat, és akkor így azért már ez is egy olyan tudatos állapot, hogy ezzel lehet talán Hát átírni a negatívat kerekedni, igen, és azért az, hogyha mi tudatosan állunk ott, és minden cselekedetünk mögött valami terv van, azért akkor sokkal nagyobb eséllyel fogunk tudni jól kijönni. Figyelj, ahogy így beszélsz erről, ezt át tudod vinni a civil életedbe is? Hát azért szerintem egyre inkább. Talán ez magától is ilyen kicsit ilyen maximalista is vagyok. Benne van a hozzáállásodban, igaz? Akkor, igen, de a sport is hozza magával. Nagyon sok mindenre megtanít a sport azért. És sokszor már érzem, hogy túlzásba is viszem, hogy túl sokat vállalok, túl sok mindent akarok egyszerre csinálni. És mindent megtervezel. Igen, és néha különben ettől is érzem jól magam, hogyha ez sikerül. Ezt tud adni egy olyan elégedettséget, hogy hazaérek este, és akkor így lezutjanak, és akkor elmondhatom, hogy ma mindent megtettem. Igen. De persze azért kell tartani egy egészséges balanszt, és azért az a jó, hogyha nem mindent összezsúfolva csinálunk, hanem amikor valamit csinálunk, akkor arra egy teljes fókusszal úgy tudunk ott lenni jelenbe, hogy nem arra készülünk már, hogy majd ezután hova kell rohannom. Igen. Hát emlékszel ezen, mennyit mosolyogtunk hogy kell mantrázni ezt az arra figyelek, amit csinálok, arra figyelek. Igen. És tényleg az a legtisztább koncentráció egyébként, ha a jelenbe vagy, tudod? Tehát ez... Aha. Oké. Azt szeretném még megkérdezni, hogy vagy most az ezüstéremmel? Hogy örülsz már neki? Melyikkel, a VB vagy az olimpia? Az olimpiával. Hát sok emóciót hozott ki belőlem. Azért ez az ezüst. Emlékszem, hogy ott a verseny után közvetlen borzasztó csalódott voltam, és nagyon-nagyon közel voltam ahhoz, hogy megvalósuljon az a legnagyobb célom. De aztán sok mindenre rájöttem úgy később, hogy mennyire kicsi múlott az, hogy én egyáltalán ott lehessek, és mekkora teljesítmény volt ez,
mi oda eljutottunk, hogy az elődöntőbe milyen hajszálon múlt, hogy mi nyertünk. Jól sikerült hozzájárulnom a csapat teljesítményéhez, tökéletesen megcsináltam, hogy ott a dolgom volt, és akkor ezzel jutottunk be a döntőbe. Igen. A többiek is, ott volt egy ilyen nagy árok, talán egy ilyen -8-as hátrányunk volt, és abból egy jó lendületet hozva sikerült végül befejezni. Úgyhogy így utólag azért látom és érzékelem, hogy mennyi minden kellett ahhoz, hogy ez az ezüstérem most már meglegyen, és hát arról meg nem is beszélve, hogy ez talán a legjobb motiváció a jövőre, mert még nem vagyok, nem értem még el a legnagyobb csúcsot, és még ott van, hogy azt meg kell csinálni, viszont már éreztem kicsit az ízét, ott álltam már az olimpiai dobogón, levívtam egy döntőt, szóval, hogy azért már van tapasztalatom, és tudom, hogy milyen jó az, és hogy már kicsit éreztem az ízét, és ez így elkapott már egyszer, úgyhogy ez ad egy plusz erőt és motivációt talán a nehéz napokon, amikor semmi kedvem hull, fáradt vagyok, és akkor kell megcsinálni az edzést, akkor ezt egy kicsit látom magam előtt, és akkor így könnyebb. Figyelj, ez megint csak olyan, mintha dolgoznánk, vagy beszélgetnénk mit csináltál volna másképp a döntőbe? Hát az volt azért ott talán a harmadik verseny, amin szerepeltem a vállalatodban, szóval a rutinom az nem igazán volt. Egy kicsit elvesztettem a végén a fonalat, egy kicsit kizökkentem, talán túl sok érzelmet engedtem be, éreztem azt, hogy ott vagyok az olimpiai döntőben, egy kicsit éreztem a súlyát. Az első 2 asszomban emlékszem, hogy nagyon jól teljesítettem, és akkor ott a harmadikban volt egy kicsit egy ilyen blackout. De ott már cserével vívtál, nem? Igen, ott bejött az ellenfél csereembere, váratlanul. Ő akire nem készelte. Azzal a lendülettel jött be, amivel én az elődöntőbe. És azért az ott egy nagyon nagy sebességen jött, el kell ismerni, hogy ott jól csinálta. Jó taktikai váltás volt. Igen, úgyhogy ott egy kicsit meg lettem fogva. Persze ettől... És ott mit csináltál volna másképpen, ha most állsz ott? És egyszer csak látod, hogy becserélik, váratlan, jön a lendülettel? Hát van már azért ebbe rutinom, hogy egy ilyen gyors vívóval hogy kell vívni. Valószínűleg egy kicsit jobban lassítottam volna az egész folyamatot, és kicsit több időt hagytam volna magamnak, és azt éreztem, ezt is azóta megtanultam, hogy kell egy ellenfélről leváltani, és ami nagyon ment az előző asszóba, oda már nem az kellett volna. De én azt csináltam, mert abból volt sikerem, vagy sikerélményem, meg azt éreztem. És a második asszóba pedig nem feltétlen az kellett volna. Utána emlékszem, hogy az első világkupán, az olimpia utáni első versenyen össze is kerültem ezzel a vívóval. Igen, emlékszem. És akkor nagy ilyen szívügyem volt, hogy azt megnyerjem, és akkor meg is nyertem. Igen. Hát és láttad, hogy verhető. Igen, ott egy kicsit talán még azt nem tudtam, hogy kell váltani egy lassabb, magasabb lombhábemberről egy gyors ruganyosra. Azért nagyon szeretek veled dolgozni, meg egyébként fejbe, mert amikor arról beszélsz, hogy tudod, mondjuk fejbe gyakorolsz, és akkor csináljuk ezt a legjobb formát, vagy visszamegyünk régi emlékekhez, régi rossz emlékekhez, és akkor bármikor azt mondom neked, hogy jó, akkor most írd felül, és javítsd ki. Akkor egyszerűen van egy olyan, mindenkinek van a tudatalattiában egy olyan belső bölcs, aki nem azt mondja, hogy de nem érted, hogy elvesztettem, nem tudom kijavítani, hanem hogy van mihez nyúlni. És hogy ezzel sok mentális tréninggel azt éred el,
hogy mindig van milyen, mindig ott az a belső bölcs, hogy egyre jobban bízol magadba, de én el tudom érni. És még azt szeretem nagyon, bármikor beszélgettünk ilyen versenyekről, ugye mindig átbeszéljük utána, hogy mi volt, mert hogy ez kell, azt felül kell írni szavakkal is. Akkor mindig azt szerettem, hogy így megkérdeztem, és mit csináltam volna másképpen? És akkor így ülsz velem szemben, és körülbelül 1-2 másodpercen belül mindig elmondott, hogy hát azt szeretett volna másképpen, hogy milyen döbbenet, nem? Hogy a beszűkült tudatállapotban, ha nem gyakorlod be, ott nem jut eszedbe, de hogy mindenre van válasza az embernek, igen, nem? És igen. Hát igen, talán nehéz ezt... Sose válaszoltál azt, hogy figyelj, fogalmam nincs, soha nem válaszoltál ilyet. Igen, talán nehéz ezt elkapni, megérteni, de talán ezért jó az, hogy vannak kudarcok, és ezért lehet abból is tanulni, és akármennyire is. Mondjuk nekem az talán a sportban a legnehezebb, hogy elviselni azt, hogy mondjuk nem nyerek, de mégis abban is meg lehet találni azt, hogy az miért volt, és akkor abból lehet fejlődni. Aztán, ahogy csináljuk, mindent kijavítunk, aztán egyszer csak már megvan. És akkor minden összeáll. Igen. És ez nagyon fontos. Az olimpia előtt mondtad, vagyis először az édesanyád egy riportban, aztán te, hogy azért, hogyha az ember mindent megtesz, akkor is van valami, ami vagy összeáll, vagy nem, igaz? Tehát, hogy Hát igen, akármilyen, igen. Most olyan vagy, ahogy így mesélsz a mentális felkészülésedről, hogy tényleg minden részletet megfogunk, de hogy és a végén akkor is persze, nem hát tudjuk. azért az ellenfél is igyekszik mindent a legjobban csinálni, igen. Aztán az, hogy végül ki nyeri meg, aztán az olimpia, az meg pláne 4 évente egyszer van, azért ott tényleg én azt mondom, hogy a csillagoknak úgy kell állni. Oké, de ha most az olimpiádról beszélünk, szerinted mi az a 2-3 dolog, ami meg biztos, hogy a kezedbe kell lennie, hogy ott a legjobb formádat hozzá? Hát az biztos, hogy ugyanazt a felkészülést, amit az eddigi 2 élményemből megcsináltam, azt most is a maximumra fel kell készülni. Most gondolok itt arra, és nem maradhat ki semmi. Igen, gondolok itt arra, hogy úgy érkezzek meg, hogy már szinte nem érhet váratlan helyzet. Valószínűleg fog, mert mindig bejön valami. Mindig. De mit csinálja váratlanban, majd arra is igen, de azt is, arra is valamit kitalálni, hogy kezelni, és akkor, hogyha nincs mi kizökkentsen, akkor már egy olyan állapotba érek oda, amiből bízhatok magamba, és nem kell arra figyelnem, hogy jó állapotban legyek, hanem ez egy alap dolog lesz, és tudok a vívásra koncentrálni. De ez a nagyon fontos egyébként, amit mondtál, hogy a jó állapot, akár mentális, akár fizikai, az egy alapállapotnak kell lennie. És azt nem tudod máshogy elérni, ha nem dolgozol érte minden nap. Nem? Tehát, hogy ez nem úgy van, hogy egyszer jó állapotban vagyok, egyszer nem. Tehát, hogy most is jó állapotban vagy, ha holnap most vívnod kéne egy komoly döntőben, akkor simán oda tudnál állni, mert már benned van az, hogy mitől vagy jó. Jó. Van-e, amit így a beszélgetésünk végén így kiemelnél, vagy fontosnak tartanál, akár hogy lehet ilyen magas hegyekre mászni, vagy bármi üzenet? Ugye a teljesítmény azért olyan, mint egy magas hegy. Hogy lehet ekkora csúcsokat elérni? Van-e valami üzeneted, vagy tanulságod? Hát talán ez olyan sablonos, hogy légy kitartó, meg keményen dolgoz. Én inkább azt fognám meg, és ami így el is hangzott a beszélgetésben, hogy mennyire fontos a cél. Az, hogy lássuk, hogy milyen irányba haladunk, és az, hogy hogyha tudjuk, mit akarunk elérni, az sokkal könnyebb elérni. És hát emellett meg az, hogy élvezni, hogy a mindennapokban is mindig találjunk valamit, amit élvezni tudunk a versenyeken is. Találjuk meg a jó dolgokat is, akár egy rosszul sikerült versenyben is. Mi az, amit jól csináltam. És hogy az egész sportot élvezni, mert az egy nagyon kiváltságos dolog, hogyha az ember azt csinálhatja, most úgy mondva, akár az lehet a munkája, amit a legjobban szeret, és ezért én például nagyon hálás vagyok, és
élvezem is a sportot. Úgyhogy ezt kívánom mindenkinek, hogy amit csinál, abba találja meg az örömöt, és úgy csinálja, mert úgy az a legfontosabb. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, és ez az utolsó mondatod volt az, amikor nem akarom elvenni tőled a A-tervedet, vagyis, hogy olimpiai bajnok szeretnél lenni, az Isten ments, nem is tudnám, nem? Tehát, elég komoly mentális technikákat kéne kitalálnom, hogy le tudjalak állítani, nem foglak. De hogy amit mondtál, amikor beszéltél az ezüstről, hogy azért még a legnagyobb dolog nincs meg, de hogy most az záró mondatokat elmondtad, az a legnagyobb dolog, hogy azt csinálhatod, amit szeretsz, és megtaláltad a küldetésedet, az megvan. Igen, és azért azt még így zárásképp elmondom, mert szerintem egy szép sztori, hogy amikor ott kérdezted tőlem, még gyerek voltam, hogy oké, hogy ez a célom, de hogy találjam meg, hogy miért. És sokat gondolkoztam rajta, aztán egyszer csak megtaláltam. Sok évet gondolkoztál rajta. Igen, és azért, hogy ezzel másnak is tudjak egy motivációt, egy célt adni, aztán persze ezen felül másoknak is, hogy örömet tudjak okozni, és akkor, amikor ezüst érmesek lettünk, akkor nagyon csalódott voltam, aztán oda mentem az első M4-es interjúra, ahol ugye a képenben nyomták a képet, ahogy Áronnak szurkolok, és akkor, hogy most én vagyok itt, és ott tudatosult bennem, hogy igazából elértem a legnagyobb célomat ezzel. Úgyhogy ez egy szép dolog, Hát, hogy mire is tudjuk használni a sikert. Igen, és ugye az a nagyon fontos, hogy ahogy ma is beszélsz, meg amit csinálsz, alapminta vagy abban, hogy kell valamit kitartóan, alázattal, szorgalommal. Tehát ennélkül a 3 érték nélkül egyszerűen nem jutsz oda. És köszönöm én is, hogy együtt utazhatok veled ezen az úton. Hát én köszönöm azt a sok munkát, és azt a sok mindent, amit tanulhattam. És tanulok. Igen, és akkor folytatjuk tovább. Nekem is csak A-tervem van ezzel a témával kapcsolatban. Köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm.